Sziasztok, még egyszer gratulálok nektek, hogy bejutottatok a döntőbe. A játékfődíja a Sony által felajánlott limitált kiadású PlayStation 4, amelyet a PlayStation megjelenésének hanyadik évfordulójára? Ez a játékon kívül volt. Évforduló alkalán mindössze hány példányban gyártottak le? 12. Jó van, tehát te jól leszel, már látom. A quizbe jutott 4 játékos mind 10 pontot ért el a február során a Playdomon lezajlott játékban. Rendesen megküzdöttek a döntőbe jutásért, és most már csak kb. Egy óra választja el egyiküket, hogy kezébe vehesse a fődíjat. Mutatja a kamera. Kíváncsian várjuk, ki lesz az, aki a legtöbb pontot érje a játékban, és így hazaviheti ezt az igazán exkluzív konzolt. Első forduló pontgyűjtés, mindenki kap pontot, aki helyes választ ad. Első 10 kérdés során egy pontot lehet egy helyes válaszért kapni, a többi majd 2 pontot fog érni. Hát akkor start! Milyen sebességű CPU-val jelent meg a legelső PlayStation? 32,2 MHz, 33,7 MHz, 40,5 MHz, avagy 333 MHz. Igen, felmutatni az teljesen jól jön. Ja, mondhatom, hogy hány helyes választ látok, vagy mindjárt meg is fog jelenni? Mondhatod, a helyes választ nem fog megjelenni. Aztán ja, nem fog megjelenni, 2 darab helyes választ, a karika nyert. 33,7 MHz, gratulálok Totyaknak és Ferencnek. A többiek se adják még fel ezen a ponton. Kettes. Melyik országban került a legkésőbb hivatalosan bolti forgalomba a PlayStation 2 az alábbiak közül? Japán, Ausztrália, USA, Brazília. Nem is kell elmondani a szokát. Igen, meghozták a döntést. Mindannyian jó választ adtatok, gratulálok, ugyanis Brazília helyes megvetés 2009. november, az összes többi 2000-ben zajlott le. Hány év telt el a legelső PlayStation 2 és a legelső PlayStation 3 modellek európai megjelenése között? 5, 6, 7, 8. Én is egy kicsit össze vagyok zavarodva. Hát aki a 6-osra tippelt, az nyert. Negyedik kérdés. Ki volt a PlayStation 4 fő tervezője? Jack Tranchan, avagy Ken Kutaragi, Kaz Hihai, Mark Csernyi. Én így ejtem, kész. Itt nagyon hamar tülettek döntések, úgy láttam. És hárman találták el. Ötös kérdés. Minek a rövidítése az UMD? Unique Media Disk, Unique Media Drive, Universal Media Disk, Universal Media Drive. Elindult a második forduló, Dead PlayStation 2-es európai megjelenésük szerinti sorrendbe. God of War II, Gran Turismo 4, Jack and Dexter, The Precursor Legacy, Ratchet and Clank. Give me a needed game.
évben jelent meg Európában a PlayStation. Húha. Talán tudja volt az első. De ez optikailag. Jó, várjunk egy percet és nézzük vissza. Tehát akkor még egyszer, melyik évben jelent meg Európában a PlayStation? Szerintem 1995. Pontosan. Gratulálunk. Aki megmondja a pontos megjelenési dátumot, kap egy pontot. Hát, hogy fogjuk visszatekerni ezt? Jó, kockázzunk ki azért, hogy... Igen, de akkor... Igen. 1995, szeptember 29. Azt a rohadt minden. Ezzel kell, ezzel fekszik. Melyik játékból készült a kép? Na, esetleg aki már... Hagyja kockát. Tudjuk egy kicsit. Jó, itt legyen, akkor ne állítom. Itt legalább innen már lehet tudni, hogy szóval vagy egy csík, mert akkor... Hoppá, aki föltette! Igen. Gran Turismo. Nem, nem szóval. Hát nézd, megpróbáltam én ezt most egy. Másnap nem lehet. Dupla vagy semmi. De lehet más is. És ilyenkor már ki is este meg lehet még egyszer. Hát erre a... Hát igen, ez olasz pár pontot a szeretném. Erre az egy kérdésre csak. Na, srácok, hát azért. Biztosan. Ez lehet, hogy nehéz. San Francisco utcáin akciófilm sorozat. Igen? Infamous. Pontosan. Akkor már mondjam a végén, hogy most tudom, hogy most a nem azt mondtam volna. De így van, elektromos sem. Így. És innen lett volna egyértelmű a szereplőkből is már, de mikor van Walter Frost? Pont, pont akartam viccelni, hogy most vagy a Grand Turismo, és egy bejelentett Grand Theft Auto, és azt mondta, hogy csíkhelnyó, vagy... Tippeltem össze Gigi, amit talán, de... Mik a három eddigi nagykonzolos Uncharted epizódok alcímei? Na, nem áll. Gyerekek. Részesen jutott? Sérfkötő kérdés. Igen? Uncharted 1 Drake's Fortune, Uncharted 2 Among Thieves, Uncharted 3 Drake's Deception. Így van. Ha fel akarnánk kötni, az elsőben egy nem volt sorszám. Azt mondom, hogy Uncharted 1, kimondtam. Igen. Mint ahogy felhetszpár. Nem kötjük, hogy megadjuk a pontot. Első Erzsébet tetszene, első Erzsébet nem hívták, nem tudom, hogy ez második. Igen, és Ferenc pápa se első Ferenc pápa. Igen. Mint ahogy sokkal kérdéseket. Viszont Ferenc pápa, hanem is pápa, de ez egy jó átkötés volt az évek, ismerjük el. Hiszen Ferenc kérdezhetjük, hivatalod? Dopperből is. Gratulálunk, Ferenc 22 ponttal. Egy boldog tulajdonosra. Teljesen megérdemelted el magad. A győzelem pillanatain. Szaladjon hozzá, húzd meg! A többiek önzetlenül gratulálnak természetesen, és beleörülnek. Fotóhoz meg majd te is átadod. Ez most a film kedvéért lesz átadásnak. Ferenc, még mindig nehezen lélegzik egy kicsit, mert... Hajrá, Dini! Fuss, Dino, fuss! Király. Hát ez egy magamnak lesz. Ja, mert nem ez a hivatalos Playdon fotó. Ja, az ezt tessék. Gratulálok a faszán egészségem. Igen. Igen. Azt hiszem. Megérte a vonat jegyet, igaz? Kicsit nem jó. Lána. Szép vered. Hát nem egy bármilyen. És akkor meg arra köszönhet képeket. Nekem voltak egyébként ilyen vicces ötleteim, amikor kiírtuk a jeleményjátékhoz, hogy fogunk egy teljesen ártatlan PlayStation 4-et, nem mutatjuk melyik az, és ezt fogjátok ilyen atomjai a szedbe lerakjuk, hogy valahogy innen az asztalra. Ez a világi karcolja. Hát, igen, megköszönöm.
azt hiszem, hogy abszolút nagy érdemek mellett ér. Igen, igen, igen. Ezt most majd fotóhoz legyen. Ráadásul a gyárakról is már az első lehetett. Nem, hát a pontnál, de volt ez egy igazság. De mindenki kétszáz egy pontot ért el, úgyhogy... Hát, hogy ha a turisztnak nézik, hogy the main component. Én még azt hiszem, lesz egy olyan kérdés, hogy hanyadik sorozat számban lehet rányomtatva. Arra is készültetek? Ott most az a kapolának ító. Voltak ilyen kérdések, ezek ilyen tippelősek lettek volna, tehát mi se tudjuk fejből. Tehát mit kell nekünk elmondani? És akkor sok kérdéseket tessék rá azért, aki legközelebb. Hány nap kell a PlayStation bejelentése és európai megjelenése között ilyenek is voltak? Jövőjük. Mennyi volt a PlayStation mit összekönnyű, hogy a Steam-on legyen kizárva a játékban? 515-ös. 515-ös? Igen. Azért az elég elő van. A 12.300-ból? Aha. Igen. Még jó, hogy nem a 0-1-es. Nem dobd el, Léci. A 0-1-est azt olyan nem. Ekkora és ilyen nagyobb dobozza.